Kedves közönség! Mint tudják, társadalmunk mai berendezkedése mellett az emberiség rászokott az evésre. Így módon az étkezés hogyanja és mikéntje közkérdéssé vált, mely mindenkit egyformán érdekel, az ÜB elnöktől, helyesebben az SB elnöktől, le egészen a vállalatvezetőig. Mint tudják, őseink úgy étkeztek, hogy az ennivalót 10 ujjukkal vitték szájnyílásukhoz. Azonban néhány száz évvel ezelőtt látértek az evőeszközök, a latin nevén Esszeig alkalmazására. Így módon az étkezés körülményessé vált, és így módon képződött az a fogalomhalmaz, amelyet közös néven hulló ételeknek nevezünk. Vegyünk egy példát. Teszem azt, vendégségben vagyunk hivatalosak, és a tálból éppen egy szép szelet szaftos húst akarunk a tányérunkra átemelni, és ezen művelet közben némi nemű úgynevezett szaft az abroszra lecsorog. Mit tesz ilyenkor a kezdő étkező? Először is bűntudatos pillantást vett a háziasszony felé, aztán óvatosan igyekszik a foltot kikapirgálni az abroszból. Mindenkit ki kell ábrándítanom, a folt kapirgálás útján az abroszból el nem távolítható. Ellenben az így módon elszaftosított terület lokalizációja a következő módon történik. Először is tányér csusztatással. Amennyiben ügyesen egy tányért csusztatunk a szaftos terület fölé. A foltot mindenkor csak távozásunk után venni észre, és akkor az már ránk nem bizonyítható. Hát persze volna még egy mód, hogy egy szalvettát borítsunk a szaftra, ez azonban már némi brutalitás kell, mert akkor a szalvetta is szaftos lesz. Más. Nagyon gyakran előfordul, hogy kenyerünkre vajat kenünk, és egy fagyott vajdarabka a parketra lepörög. Nem szabad utána nyúlni. Ellenben talpunk középső részével körkörös mozgást végzünk, és így módon a vajdarabkát a parkettba passzírozzuk. E művelet nyomán a parketton egy közepes nagyságú, a parkett színénél valamivel sötétebb, eltávolíthatatlan folt marad. A talpunkon maradó vajmennyiséget aztán ügyesen egy függönybe törőjük. Ugyanez az eljárás alkalmazandó a kenőmájasnál is, csak ez egy szerencsésebb megoldás, mert a májas színe az nem üt el a parkett színétől. Más. Nagyon gyakran előfordul, hogy mikor befejezzük az étkezést, akkor a tányérunk mellett egy kis morzsahalom díszeleg. Mit tegyünk ilyenkor? Egyik kezünket oda tesszük az abrosz széléhez, másikkal ügyesen belesöprögetjük a morzsákat, aztán addig töltögetjük egyik kezünkből a másikba, egyből a másikba, egyből a másikba, míg a morzsák maguktól el nem fogynak. Hogy ennek mi a titka, nem tudom, tessék kipróbálni. Na, mi van még? Teszem azt, szőlőt szemelgetünk, és e szőlő szemelgetés közben egy szőlőszem leesik a parkettra. Es meg nem szabad utána nyúlni. Ellenben a szőlőszemet egy gyors és ügyes mozdulattal a szomszédunk lába elé passzoljuk. Aztán azt csinál vele, amit akar. És most, kedves hallgatóim, elérkeztem hézagpótló kiselőadásom legkomolyabb problémájához, a krémes evés problémájához. A krémes, ha nem tudnák, az egyetlen imperialista sütemény. Ugyanis a felső réteg legkisebb nyomására túláradt természetes határain, és minden irányban terjeszkedni kezd.
Nos, hogy együk a krémest? Míg esszük, és egyik kezünkkel tartjuk a krémest, másik kezünk mutató ujjával állandó őrjáratot létesítsünk a lapocskák körül. Az ujjunkon maradó krémmennyiséget aztán időnként szányílásunkba továbbítsuk. Hát persze volna még egy megoldás, hogy a krémest egyetlen harapással lenyeljük, de hát ehhez különleges szájberendezkedés kell. Ezzel leginkább anyósok rendelkeznek. Mennyi férj van itt? Kedves hallgatóim, az anyag óriási, de az idő véges. De én remélem, hogy a megadott irányelvek alapján önök majd továbbfejlesztik kis találmányaimat. Addig is kellemes passzírozást kívánok!